Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Szeretnénk még egy adást szentelni az EDIHEC világának. Ezek az Európai Digitális Innovációs Központok ugyanis elég széles körű szolgáltatásokat nyújtanak, és elég hosszú időn át. Valójában a mai adás valami egészen újról fog szólni, a fintechről, vagyis a pénzügyi technológiák világáról. Ami nekem hazai pálya, mert 12 évet töltöttem banki környezetben, és nem csak folyamatokkal foglalkoztam, hanem például egy IT-s kollégámmal, Lórival létrehoztam, és 3 éven át vittem a KNTH belső innovációs központját, a Surf Studiót. És a mai adásban pontosan erről lesz szó. Mire jók a fintech cégek termékei egy KKV-nak, hogyan lehet növekedni ezek használatával. Azért vendéget is hívtunk. A Digit Podcast stúdiójában mellettünk ül a Digitaltech EDIH fintech szakértője, Málnai Barnabás. Üdv neked! Üdv nektek is, és a hallgatóknak. Köszönöm a meghívást. Hello, köszi, hogy eljöttél. Mielőtt a témára térnénk, el szeretném mondani, hogy Barnabás több sapkában is otthonosan mozog, bár most sapka nélkül ül a stúdióban. A Digitaltech EDIH mellett az ELTE informatikai kar üzletfejlesztési vezetője, és a Smartware Tech partnere is. Ezért kezdjük talán ott, hogy jött számodra az EDIH, miért láttál benne fantáziát? Az EDIH KEK-nek általában az a különlegessége, hogy több rétű segítséget, támogatást nyújtanak a kis középvállalkozások, illetve a közszféra szereplők számára. Általában az ember, hogyha egy cég vagy egy közszféra szereplő, akkor vagy üzleti, vagy tématerületi, vagy technológiai támogatást tud szerezni, az EDIH-ek viszont egyszerre adják mind a 3, és ez a fajta erőtér, ez nekem eleve megfelel, mert hogy az ELTE informatikai karon is hasonló kontextusban dolgozom, csupa mély technológiát ismerő kutatóval, oktatóval, ugyanakkor én inkább az üzletfejlesztési oldalon vagyok otthon. Tehát végül is azt, amit az ELTE IK-n csinálok, azt egyel nagyobba, egyel kiteljesedettebben tudom csinálni az EDIH keretében. Én ugye a Digital Tech nevű EDIH, nem tudom, hogy talán nevezzük DEDIH-nek innentől kezdve, ne kelljen ezt a hosszú szót kimondani. Tehát ugye az EDIH, ahogy említetted, az Európai Digitális Innovációs Központnak az angol betűszó rövidítése, és ebből mi a kifejezetten digitális technológiákkal foglalkozó EDIH-nél vagyunk. Igen, egy kicsit nekem ez tautológiának is tűnt, de túltettem magam rajta, mert ugye kétszer van benne a digitális szó. Ilyenkor le kell rövidíteni az egyiket, és akkor azt nem tudja. De ez ma azért sem érdekes, mert ma egy másik bűvszóval fogjuk a hallgatosságot traktálni, már el is hangzott, hogy fintech. Ez a történet legalábbis a szakmában, tehát a pénzügyi világban valahol a Revoluttal robbant be a köztudatba, talán azt hiszem a fogyasztói világban is, meg talán a startup világban is. Egyfelől a Revolut volt az első fintech cég, amit tömegek kezdtek el használni egy idő után, és értették, hogy mire való. Tehát, hogy nem egy ilyen elvont technológia volt, hanem így pontosan tudták, hogy itt nyaraláson, ha megyek, akkor így több pénz marad a zsebemben, hogyha a Revoluttal fizetek. Másfelől a startup világban legendák keringenek arról, hogy ez a cég, amikor megalakult, akkor gyakorlatilag 10 diára, 10 slide-ra, amikor ezt bemutatta befektetőknek, kapott $1,8 millió befektetést. Én ezért hiszek abban, hogy ez legenda, és más is kellett hozzá, mint ez a 10 slide, de az tény, hogy a mai napig tanítják, tehát tananyag az, hogy ők hogy rakták össze ezt a 10 slide-ot. Na most segítsünk egy picit a hallgatóknak megérteni, hogyha nekik éppen nincs startupjuk, bár olyanok is hallgatnak minket, de sokan lehetnek, akiknek most éppen nincsen, akkor mi minden van ebben a fintech kalapban, mondjuk így a Revoluton túl? Hogy csoportosítanád a fintech szolgáltatásokat? Tényleg sok minden van ebbe a kalapba, és tényleg az is igaz, hogy a Revoluttal robbant be a köztudatba a fintech világ, de azért az is igaz, hogy ha a fintech azt jelenti, az ugye egy ilyen portmantó kifejezés, hogy financiális. Ezt mindig tanulok.
Az adásban azért jó műsort vezetni, mert mindig tanulok. Ezt Igen, például nem hallottam. Ez azt hiszem az Alice Csodaországból van, hogy van az a nagy bőrönd, amit így össze lehet hajtani, és akkor fele akkora lesz. Tehát, hogy így embernagyságú, azt mondják pohantónak, és akkor az ilyen kifejezések, amikor összecsomagolunk két különböző szót. Harry Potter fanoknak ez a tágító bűbáj, de hogy... ja. Szóval, hogyha ez a fintech azt jelenti, hogy egyrészt financiális, tehát a pénzügyekkel kapcsolatos, másrészt meg technológia, akkor azért valóban ez a jelenség sokkal mélyebbre nyúlik vissza a történelemben, mint a Revolut. Ha csak meggondoljuk, amikor az 50-es években, amikor megjelentek az első hitelkártyák, akkor ez egy mekkora fintech forradalom lehetett, milyen durva. Vagy a 60-as években, amikor az ATM amik a semmiből kiadtak pénzt az embernek, és tudták, hogy mennyi pénze van az embernek. Vagy a 70-es években, amikor a tőzsdei rendszerek ráépültek először elektronikai rendszerekre, vagy a 80-as években, amikor az első számítástechnikai rendszerek, ezek az akkor mainframe-nek hívott hatalmas komputerek, ezek mind forradalmasították a pénzügyi világát. De ennek ellenére teljesen egyetértek azzal a felfogással, amit a kérdésedben megfogalmaztál, hogy egy új világ jött a fintech számára a 21. században, és főleg a 21. század második évtizedétől. Ezért is szerintem hasznos ez a kifejezés, hogy fintech, annak ellenére, hogy angolul van, és nem érdemes lefordítani pénzügyi technológiákká, hisz ez a technológiák és pénzügyek kölcsönhatása, ez nagyon régi. Mert van egy startupunk, aki ezt a saját nevében megtette, a Péntek. Ezúttal is gratulálunk a márkának. De azt tudod, hogy már nem hívják őket pénteknek, hanem PastPay-nek hívják őket. Azért, mert nem működött nemzetközi szinten. Mert ez Magyarországon nagyon vicces. Jó, igen, és sajnos validációs piacon meghalt, értem. Az autók márkaválasztásánál van ez például a Hyundai Getz, mint olyan, az nagyon sok helyen nem működött, és ezért lett belőle. Például Magyarország. Igen, például Magyarországon. Figyeljetek, azt szeretném tőletek megkérdezni, hogy ez mind-mind innováció, meg mind-mind egy forradalom. De hogy mindannyian dolgozunk, és van közünk valamilyen egyetemhez. Hogy látjátok, hogy a kutatások mennyire röviden, vagy mennyire gyorsan, vagy mennyire hosszú távon kezdenek el beépülni a mindennapokba egy startupnál? Uh-huh. Hát ez egy olyan kérdés, ami azt hiszem Lacit is, meg engem is nagyon foglalkoztat. Tehát egyetemek viszonylatában azt szokták mondani, hogy van ez úgynevezett harmadik küldetés. Tehát a két alapküldetés az, hogy kutatunk, oktatunk, ezek jó esetben összefüggenek egymással, minél erősebbek vagyunk a kutatásba, annál jobbak leszünk az oktatásban, mert meg tudjuk mutatni, hogy mi történik a tudomány vágóélén, mi történik akkor, amikor valódi újat adunk, és ezt akkor át tudjuk vinni az oktatásba. De egy modern egyetem az nem csak ezt a kettőt csinálja, hanem van az a harmadik küldetés, ami pedig az, hogy a környezetnek, tehát az egyetemet körbevévő közösségnek, társadalomnak is megpróbál visszaadni valamit. Hogy tud visszaadni valamit? A társadalmi jólétet fokozza, vagy a gazdasági fejlődést segíti. Általában valamilyen innováció útján. Ugye az innováció alatt azt értjük, hogy valami meg is valósul nem csak a fióknak, hanem valójában történik valami, ami változást hoz a világba. Szóval ez az kifejezetten az egyetemek szemszögéből, amire egyre nagyobb súly helyeződik, és ennek része egyébként az ELTE informatikai kar szemszögéből, meg a BME, meg a Debreceni Egyetem, meg az Edutus, a többi egyetemi partner ennek a DEDIC-nek, vagy Digital Tech Edich-nek. Tehát az ő szemszögükből pont ez, ami most jobba tud történni az Edich által. De tulajdonképpen azokat a kutatásokat terjesztitek ki, bocsánat, még két kérdésem van ezzel kapcsolatban, amik nálatok az egyetemeken folynak? Igen, ez is részben ennek a feladatnak a része. Aha. Tehát itt azért az elsődleges feladatunk, hogy a kis-középvállalkozásokat és a közszféra szereplőket segítsük, de mondjuk, hogyha a fintech területről beszélünk konkrétan, akkor nagyon könnyen elképzelhető, hogy azok a technológiát mélyen ismerő kollégáim, én említettem, hogy én sajnos inkább az üzleti oldalon vagyok otthon, mint a technológiákat ismerem egy kicsit, de nem annyira, mint a kutató kollégák. Tehát ők nyilván a kutatási eredményeiket is hozzák, magukkal viszik mindenhova. Így ezekbe a projektekbe is. Ugye a második, ami szintén ugyanide tartozik, hogy mindegyikőtök említette ezt a bankos vonalat, hogy kénytelen vagyok most én is vagánykodni ezzel, hogy én 2000-ben az akkori Konzumbanknál dolgoztam, és gyakorlatilag ezt a VAP alapú internet technológiát kezdtük el fejleszteni, és a hozzátartozó adatforgalmakat egy picit optimalizáltuk. És ott már látszott az a típusú fejlődés, ami akkor megjelenő Zsíró rendszerhez való kapcsolódásunknak az egyik elemét is mutatta. Ugye ezek a banki tranzakciók ugye most már gyakorlatilag online, tehát hogy megnyomsz egy utalást, ez azonnal megkapja a másik oldalon.
Hogy látjátok, hogy ez mennyivel nehezíti meg a kiberbűnözést, meg mennyivel könnyíti meg a kiberbűnözést, vagy a védelmet? Behozzuk-e most ezt a témát ide, és beszéljünk róla ezeknél a típusú innovációknál? Én mindenképp beszélnék a kiberkérdésről, már csak azért is, mert a fintech szolgáltatások egy része pont ezt célozza, de túl sok kérdést hagytunk nyitva a hallgatók fejébe. Azért is adtam vissza neked, hogy van egy ilyen adósságunk, hogy nem csoportosítottuk a fintech szolgáltatásokat, hogyha én ezzel folytatnám, de ahhoz, hogy ezt megtegyük, ahhoz gyorsan az egyetemi kört most próbálnám lekerekíteni. Ugye nálunk, ahol én innovációmenedzsmentből doktorálok, az Óbudi Egyetem, nálunk alakult egy egyetemi befektetői csapat is, az Óbuda University Venture Capital, röviden OUVC, és ehhez kapcsolódnak új kutatások, ami kifejezetten a befektetéseknek az elő- és utóéletét vizsgáló kutatások, ami gyakorlatilag közgazdaságtani része ennek, hogy mikor és hogyan éri meg, vagy nem befektetni a startupokba, nem feltétlenül csak egy adott cégbe, mert azt nyilván viszonylag könnyű tömsíteket gyártani, hanem úgy általában egy ilyen befektetési lábnak, pláne ha az egyetemen van, milyen hatása van, illetve milyen hatása van az egyetemre annak, hogy van egy ilyen befektetési lába. Úgyhogy abszolút azt látom, hogy a kutatási irányok azok bővülnek az ilyen típusú innovációs tevékenységek hatására, tehát nem pusztán abból lehet innováció, hogy én kutatok valami, nem tudom, mérnöki dolgon, hanem abból is lehet kutatás, hogy egyébként egy innováló egyetem vagyok. Uh-huh. És akkor nézzük ezeket a fintech szolgáltatásokat. Milyen irányok vannak, igen. Jó, az egyik leginkább szem előtt lévő, és történelmileg egyébként az első, ez a fizetési megoldások, vagyis angol payment, ez az, amivel az egész kezdődött, ez a modern fintech forradalom, amiről beszéltünk, tehát nem egyáltalán a fintech az valószínűleg a pénzzel kezdődött 5000 évvel ezelőtt, hogy a technológiák hogy változtatták meg a pénzügyeket, de hogy a modern korban ezek a fizetési megoldások. Ebből majd beszélgethetünk róla később, hogy mik elérhetők Magyarországon, mik vannak, de minden, most csak tegyük ezt a kalapot valahova félre. Azután jöttek a kölcsönök, tehát ez is szintén már több évtizedes történet. Egyébként Bangladesben nyúlik vissza a legkorábbi szála a modern ilyen mikrofinanszírozásnak, ez a Grameen-nek nevezett bank modellje. És aztán rengeteg más, például a kiberbiztonság, amit említettetek, az egy külön kalap, rengeteg olyan megoldás van egyébként magyar országon is, tehát magyar startupok, KKV-k, amik ezzel foglalkoznak. Biztosítási piac, ezt néha insurtechnek hívják, egy viszonylag újabb ilyen kis csoport, az a megfelelőséget segítő, tehát ez a compliance, meg regulation technology, tehát ezt néha RegTech-nek, compliance technology-nak hívják. Azután a vagyonkezelés, wealth management, a különböző jelzálogok, ingatlanok, és igazából még sorolhatnám sokáig, tehát hogy elég sok ilyen kalap van, csak ezekből van, amelyik nagyobb, van, amelyik kisebb. Alapvetően ez a kölcsön, fizetési megoldások és a tőkepiaci megoldások, tehát ez a három a legnagyobb. Csak én érzem úgy, hogy ezt a piac igyekezett abba az irányba definiálni, főleg a startupok magukat, amilyen igazgatóságok egy bankon belül léteznek, mert hogy akkor egyértelmű, hogy kivel kell beszélgetni? Ja, ez érdekes. Tehát a fintech cégeket általában ketté szokták osztani, bizonyos sok szempontból lehet őket osztogatni, de az egyik az, hogy segítik-e a hagyományos pénzügyi szereplőket, vagy kifejezetten bomlasztják őket. Tehát ez a támogató, segítő, angol általában az enabling finteket szokták használni, vagy a disruptive, az a bomlasztó. Az enabling típusúra ez igaz, mert hogy ők rögtön arra készülnek, hogy kinek fognak eladni és hogyan. A bomlasztók azok meg direkt általában ilyen cross-cutting, keresztbevágó dolgokat csinálnak, megeszegetik az ebédjét a hagyományos szereplőknek, megiszogatják a kólájukat, stb. A kóla az egy egészségtelen, szóval én azt nem bánom. De a cégek, akik minket hallgató cégvezetők, azok számára azért jó pár ilyen bomlasztónak hívott technológia érdekes lehet, szóval azt tegyük tisztába, hogy ez nem az ügyfeleket bomlasztó technológia, nem az ügyfeleket segítő technológia, csak az egyik oldalon olyan ügyfelek vannak, akik pénzügyi intézmények, a másik oldalon meg olyan ügyfelek vannak, akik nem pénzügyi intézmények, ennyire egyszerű szerintem. De hogy miért van az, vagy miért van, bocsánat, ez, hogy ezek a cégek nem feltétlenül pörögtek még rá arra, hogy a saját pénzügyi tevékenységüket, vagy a pénzügyi részét a tevékenységnek, akár háttértevékenységnek azt modernizálják, és hogy tervezi a Digital Tech Edic bevonni
ezeket az egyébként hezitáló, meg láthatóan nem siető, nem igyekvő cégeket. Hogy nem mindig igyekeznek, azért azzal kezdeném a választ, hogy annak lehet jó oka is, mert az nagyon jó, hogyha az elején az ember csak arra fókuszál, amit csinál, és azért ahhoz lehet, hogy ezek a oldalágon hasznos megoldások az elején még talán el is viszik a figyelmét, de amikor már egyenesben van, és építi a cégét, és optimalizálja a folyamatokat, akkor nagyon fontos, hogy elkezdjen odafigyelni a fintech megoldásokra. Mi a fintech oldalon 2 típusú ügyféllel dolgozunk együtt a Digital Tech Edichben. Az egyikek maguk a fintech cégek, akiknek ez, amit említettem az elején, hogy ilyen tématerületi, vagy üzleti, vagy technológiai oldalon tudunk segíteni továbbfejlődni, mélyebbre ásni, kitágítani a horizontjukat, stb. A másik ennél nagyobb és bizonyos szempontból érdekesebb szegmens az mindenki, aki nincsen a fintech világában, tehát nincs a pénzügyi világban olyan cég mondjuk, vagy olyan közszereplő, és talán a kérdésed igazából rájuk vonatkozott, hogy az ő életüket hogy lehet jobbítani, és egyébként jó esetben ez a 2 össze is ér. Tehát mi dolgozunk olyan fintech cégekkel, akiknek mondjuk üzletfejlesztési tanácsot adunk, de közben az ő fintech megoldásaikat is próbáljuk teríteni a többi ügyfelünk felé. Tehát ez a legjobb fajta ilyen árukapcsolás, amit... Ez egyfajta matchmaking, egyfajta partner összehozás. Igen, tehát ha már mi egy ilyen központ vagyunk, hub Edichként, akkor ez a fajta illesztés, összehozás, ezt fontos feladatunknak tartottunk ki. Statisztika. Van egy statisztika, amit hozok. Talán az még nem sok. Szóval, hogyha bármilyen startup, meg technológiai cég kutakodásban vagyunk, akkor az nem baj, ha fölnézünk a Crunchbase nevű oldalra, talán ez a legnagyobb adatbázis ma a világban ezekről a cégekről. És a tech cégek közül, hogyha leszűrjük ezen a Crunchbase-en a fintech cégeket, akkor több mint 30 000 fintech céget találunk. Most ebből egyébként 38-nak van magyarországi székhelye, tehát arányaiban ez nem sok. A régióban több országot is találtam, ahol ennek a többszöröse van egyébként, de hogy akkor, ha most nem azt nézzük, hogy hogyan hat a fintech cég az egyéb cégek működésére, nektek a Digital Tech Edichben hány fintech céget kell megismerni, vagy elemezni, vagy ebből a 30 000-ből, vagy akár a 38-ból ahhoz, hogy tanácsot is tudjatok adni. Meg gondolom, az lehetetlen küldetés, hogy ezt így monitorozzátok folyamatosan, és azt is jól gondolom el, hogy nem csak magyar megoldások jöhetnek szóba, bár a Digital Tech Eddig ezt mindig elmondjuk, hogy ezeknek az európai digitális innovációs központoknak a mandátuma, az mindig az országhatáron belül van. És egyébként kipróbáljátok ezeket a technológiákat? És ha igen, hol? Igen, tehát ez fontos nekünk, hogy figyelemmel kísérjük, hogy milyen nemzetközi megoldások vannak. Azért is, mert azért Magyarország is, meg a régió is inkább követő innovációt folytat, mint úttörő innovációt. És ezért nagyon fontos látnunk néha egy picit előre a jövőben, hogy mi az, ami várható majd a magyar szcénában, hogy megjelenik. Én magam ebből a 30 000 cégből, tehát maximum 38 000-et ismerek, de simán fontos az, hogy nem, tehát hogy én ebből nyilván csak egy párat ismerek, és kipróbálni meg nagyon keveset próbáltam, de azért is, mert főleg, tehát hogy van közöttük olyan, amelyik mondjuk egy cégnek nyújt egy megoldást, azt mi az egyetemi környezetben nem biztos, hogy annyira ki tudjuk próbálni, de szerintem nagyon fontos, 2 dolog nagyon fontos. Az egyik az, hogyha létezik egy helyi, hazai megoldás, akkor azért van egy ilyen fajta rövidlátásunk, felvállalt rövidlátásunk, hogy először azért azt próbáljuk egy picit tolni, de ugyanakkor ez a fajta miópia nem vezethet oda, hogy a világ legjobb megoldásait mondjuk megpróbáljuk eltakarni a magyarországi szcéna elől. Tehát a legjobb az, hogyha többféle megoldást javaslunk. Említettem, hogy Magyarország is, ahogy a régió többi országa gyakrabban folytat követő innovációt, mint úttörőt, de nagyon fontos ebben a kontextusban elmondani, hogy ez nem minden esetre igaz, tehát nagyon sok ellenpélda van, amikor nemzetközi szintű fintech innováció születik mondjuk Magyarországon. Ha adtok 2 percet, akkor említek erre 1-2 példát. Adunk? Adnak. Köszönöm szépen. 2, illetve 3 a nullával szemben. Tehát az egyik, ami főleg a startup világból tudok példákat mondani, mert jobban vagyok otthon, az egyik, ami most pillanatnyilag az egyik legforróbb magyar startup, ez a magyarul Xeon, angolul inkább Xion, ami egyébként egy kiberbiztonsági startup, kifejezetten fintech területen aktívként. Tehát ők csalás megelőzéssel foglalkoznak,
ügyfeleinek, tehát mondjuk bankok, biztosítótársaságok az ügyfeleik, és azoknak az ügyfeleit figyelik, hogy kockázatelemzési szempontból hogy néznek ki. Mennyire valószínű a digitális lábnyomuk alapján, hogy ők csalnak, vagy mások, mint akinek kiadják magukat. És ez egy hirtelen, irtózatosan nagyot futó céggé nőtte ki magát. Itt a startup világban a legértékesebb cégeket egyszarvúaknak szoktak nevezni, mert régen ritkák voltak. Unicornis, igen. Ma már nem olyan ritkák, de hát a legértékesebbek azok definíció szerint ritkák. Igen, a legértékesebbek. De itt van egy olyan fajta definíció, hogy ez azt jelenti, hogy a cég értéke az $1 milliárd, és még nincsenek kint a tőzsdén. És ebből most már viszont nagyon sok van. Tehát azért nagyon értékesnek tűnik az $1 milliárd, de mégis világszinten nagyon sok van belőle. Hát voltam Indonéziában tavaly, és ott kiderült, hogy nekik van 15 unikornisuk, és egyik sem exportál igazán, mindegyik a saját belső 300 milliós piacon lett unikornis. Ezt mi nem remélhetjük itt. Úgyhogy Sharon sem ezt az utat választotta, de ők eljutottak oda, hogy egy fél unikornisnyi értékük van már, ezt lehet tudni az előző befektetési körből, tehát kb. $500 milliárd már érnek. Tehát ők mindenképpen egy ilyen megoldást adnak, amit nemzetközi szinten mindenki keres. Van egy Pimlico nevezetű cég, ő még azért nem ott tart, mint a Xeon, de hogy nekik meg az egyik blockchain platformon, az egyik legnagyobb blockchain platformon, az Ethereumon egy olyan standarden dolgoztak, ami segíti azt, hogy ne kelljen ilyen nagyon hosszú privát kulcsokat őrizgetni, hanem okos szerződéssel ezt le lehessen cserélni, ami egy ilyen nagyon barátságos, ebben a világban, a blockchain világban egy nagyon barátságos megoldás. Úgyhogy beléjük a világ egyik legnagyobb és leghíresebb kockázati tőketársasága az A16Z, vagy Andreessen Horowitz fektetett be, szintén egy fintech megoldás. Van egy testvérpár, akik egy olyan checkout megoldást, amit ismerünk a Tesco-ból, Osámból és egyéb nagy helyekről, viszel sokkal kisebb vendéglátóipari egységekhez, Deligo a nevük, és van egy cég, ami Tailfintként indult, és most már OpenMeter a neve, ezzel bekerült a startup iskolák leghíresebbikébe, a Y Combinatorba, és ők pedig árazási, tehát ilyen használatalapú árazási megoldásokat adnak azoknak a cégeknek, akik szoftvert árulnak szolgáltatásként, tehát ez a SaaS vagy Software as a Service. Tehát ez 4 példa arra, amikor nemzetközi szintű fintech innovációt hajtanak végre magyar cégek, és ezeket kirakhatjuk az zászlónkra, ezeket referenciának használhatjuk. De ezzel együtt figyelitek a többi 30 000 is a magatok... De őket nem ismerik név szerint. Így van. Ott csak a gyűjtő oldalt ismerjük név szerint. Jó, mit szólnál, Zoli, ha most kanyarodnánk rá erre a biztonsági, meg IT biztonsági... Meg kellett neki ágyazni, mert ugye ez a 4 kalap, Edward Bono után a 6 kalapból 4 kalap maradt, de hogy gyakorlatilag elképesztően fontos dolgokról beszélünk. Mégpedig arról, hogy milyen típusú védelmi és megoldási mechanizmusok vannak, és ugye ebben a megoldási mechanizmusban mind a 4 kiemelt cég valamiféle kiberbiztonsági funkciót hajtott végre, gyakorlatilag azonosította a kibertérben az embert. Tehát én így tudom lefordítani, és hogy igen, forduljunk rá erre a kiberbiztonsági kérdésre. És rögtön tegyük is hozzá, hogy az egyik fókuszterülete a digital tech. Jaj, bocsánat, akkor mondta. De az én hangom nem mélyen. De mégis. Jó, tehát, hogy abszolút időszerű azért is, mert az előző Digital Tech Edikről szóló adásban dr. Bicók Gergellyel is beszélgettünk erről, hogy azért a ti központotoknak az egyik kulcsterülete az, hogy kiberbiztonságban is adtok tanácsot a hozzátok fordulóknak. Tehát ebben az esetben akár árukapcsolást is tudtok csinálni, hogy egy füst alatt 2 problémát is kezeltek a cégnél, mert modernizálni próbáljátok a pénzügyi folyamataikat, ahogy említetted, azoknál a cégeknél, ahol ez már időszerű, de ugyanakkor ezzel együtt jár bizonyos kiberbiztonsági tanácsadás is. Van ilyen? Abszolút van ilyen, köszi szépen. Tehát, hogy ez az árukapcsolás, ezen mi eleve dolgozunk, és tényleg ez az, amitől különleges ez az EDIH, hogy többféle szakértelem találkozik egymással. Én magam a kiberbiztonsági oldalon nem annyira vagyok aktív, mert hogy így fel van osztva, hogy ki mivel foglalkozik, én főleg üzletfejlesztéssel és fintekkel, de itt is nemzetközi hírű és nemzetközi szinten elismert kollégák várják az ügyfeleket, és tényleg az van, hogy ha valamelyik ügyfélnél, kis középvállalkozásnál vagy közszféra szereplőnél látszik az,
hogy ebből a palettából többféle dolog lehet érdekes, akkor mi erre abszolút nem csak úgy készen állunk, hanem azonnal ugrunk, és próbálunk segíteni ezekben is. Akkor, amikor így kiberbiztonság, akkor most a 2 dolog mindenféleképpen fontos határidőkhöz társul. Az egyik az a NIS2, a másik pedig a DORA. Ezzel kapcsolatban van valami olyan útravaló a hallgatóknak, amit feltétlenül TechEdiken kívül és belül érdemes megfontolni, mint kiberbiztonsági pontok? Hát különösen, hogy a DORA az pont, hogy pénzügytechnológiai világi. Azért is próbáltam szabály. meg így behozni ezt a kérdést. Igen, tehát hogy ugye a szabályozási környezet állandóan változik, és az egyik feladata a fintechnek, és általában a világnak, hogy ezekre fölkészüljön, és ez egyébként egy lehetőséget is ad az innovációnak, mert hogyha megnézitek az elmúlt időszakban, amikor mondjuk a GDPR vagy a PSD2 megváltoztatta az egész tájat, akkor hirtelen előjöttek olyan cégek, amik abba segítettek, hogy lehet ezekkel a feladatokkal megbirkózni. Mi egyébként Digital Tech Edikként pont szervezünk a NIS2 kapcsán egy rendezvényt, vagy rendezvény sorozatot, aminek az lenne a célja, hogy azokat a szereplőket, akik segíteni tudnak a felkészülésben, összekössük azokkal, akiknek meg szüksége van arra, hogy felkészüljenek, és esetleg támogatásra szorulnak, vagy csak jól jönne nekik a támogatás. Tehát abszolút ez is a homlokterünkben van. Hadd tegyem fel úgy is a kérdést, hogy mi a ti üzletfejlesztési stratégiátok? Ugye, ha már te is mondtad, hogy üzletfejlesztési szakterületen mozogsz, hogy ez az eddighez ugye egy 3 éves program, aminek azért valószínűleg lesz folytatása, de hogy most 3 év alatt kell valamit teljesíteni, és akkor ezt hogy tudtátok fölépíteni, hogy hogyan tervezitek azokat a cégeket megtalálni, akik egyrészt már azon az érettségi szinten vannak, amit említettél, hogy már ott van miről beszélgetni velük, másrészt pedig igénylik, elfogadják ezt a komplex, igaz díjmentes, de hogy egy komplex, tehát belső erőforrásban valószínűleg azért igényes munkát. Igen, ez abszolút egyetértek ez, hogy ez díjmentes, de az nem jelenti azt, hogy nem szükséges, hogy ezzel foglalkozzon mondjuk valamelyik cégvezető, vagy az, aki az adott területnek a felelőse, úgyhogy ilyen szempontból mindig van egy költsége, még ha nem is kell érte fizetni. Mi azt a stratégiát követjük, hogy megpróbáljuk megtalálni azokat a cégeket, akik vagy az 5 területünk, tehát ez az üzletfejlesztés, fintech, oktatási technológiák, vagy angol szóval edtech, kiberbiztonság, amiről beszéltünk, és a blockchain, ami nem csak fintech, hanem annál többet is jelenthet, meg mást is. Tehát igyekszünk olyanokat találni, akik ezeknek a területeknek legalább egyikén, de inkább 2-3 közülük az, ahol igénybe vennének támogatást tőlünk. Tehát az a legjobb fajta módja ennek a kapcsolatnak, hogyha itt tényleg azáltal tudunk mi különlegesek lenni, hogy nem csak egy adott területen egy típusú támogatást adunk. Az a szerencsénk, hogy a 11 tagból álló konzorciumunkban több olyan tag is van, aki kifejezetten összefogja a hazai innovációs ökoszisztémát, akár úgy, hogy rendezvényeket szervez, akár úgy, hogy egy cégszövetség, akár úgy, hogy innovációs támogatást nyújt. Tehát ettől az elérésünk a szerencsére elég nagy, köszönhetően ezeknek a szervezeteknek, mint az IVS, vagy az Infotér, vagy a Primom, vagy a KDRIÜ. Ezért mi, mint ELTE, ebből a szempontból el vagyunk kényeztetve, mert hogy ők úgy is hozzák az ügyfeleket, de persze nekünk is, az egyetemeknek is van egy saját ipari networkje, illetve mindannyiunknak külön-külön, ahogy említetted a bevezetőben, én egy korai fázisú startup befektető társaságnál is dolgozom, tehát ott is találkozom nagyon sok fiatal céggel. Azok inkább startup típusúak, tehát ilyen nagy növekedésűek, vagy legalábbis az ambíciójuk az, és gyakran még csak pár főből állnak, tehát lehet, hogy az ilyenfajta szolgáltatás még korai nekik, de vannak érettebb cégek is, úgyhogy ez is egyfajta módja az üzletfejlesztésnek. Tehát ez az, amikor a kevesebb ügyféllel többet foglalkoztok. Igen, az ideális lenne. Azért az a modellünk, hogy sok-sok ügyféllel kell foglalkoznunk, és ez azt jelenti, hogy egy-egy ügyféllel nem biztos, hogy eleget tudunk foglalkozni, mert hogy az elvárás felénk, hogy ez alatt a 3 év alatt, amíg az eddig zajlik, nagyon sok ügyféllel foglalkozunk. Tehát sajnos ez így pont nem igaz, ahogy mondod, de lehetne. Igény volna rá.
igény volna rá, meg talán, amit szintén belehallottam a kérdésedbe, hogy tehát egy 3 éves ez a projekt, ez a kezdeményezés a jelenlegi keretek között, de nagyon szeretnénk, hogyha tovább tartana, és valószínűleg pont ez az irány, ami felé tovább mehet. Tehát, hogy azokat a cégeket, vagy közszféra szereplőket, akiket a legjobban tudtunk segíteni, szeretnénk hosszabb távra is megtartani, és akkor mi ebben fogunk tudni velük dolgozni. Uh-huh. Jó, hogy ezt sikerült egy kicsit kivesézni, mert az előző adásban arról is beszélgettünk, hogy nagyon fontos az, hogyha azonosította a tanácsadás során az EDIG, hogy az adott cégben valamit végig kéne vinni, egy változásmenedzsmentet, akár egy új szabályozást, vagy egy új technológia bevezetésén, akkor arra viszont ki kell nyúlni egy plusz szereplő felé, és hála Istennek a T-Network-ötökben ezek a szereplők is megtalálhatók. Tehát ilyen szempontból lehet, hogy magát az EDIG-et szűken véve azt kell mondani, hogy nem tudtok olyan sokat foglalkozni veled, de valójában a segítséget azzal is megadjátok, hogy nem engedjétek. Kihez forduljon. Igen. Hogy menjél Isten hírével, majd nem tudom, 3 napi járóföldre lesz egy fa, és ott, ha balra fordulsz, akkor biztos lesz egy tanácsadó, aki ezt a szabályzatot neked megkreálja. Na, álljunk is meg itt egy pillanatra. Nehogy túl sokat szakmezzunk, jöjjön a Digit Podcast hagyományokhoz hűen a személyes szál. Mit szólnátok hozzá, ha a kikapcsolódás szempontjából beszélgettünk, mondjuk az országokról, hogy van-e kedvenc külföldi célországotok, hol ért valami különösen felemelő élmény, van-e vágyott ország, ahova még nem jutottatok el, ilyesmi. Én kezdem? Bizony. Vendégjog. Felemelő élmény, Sri Lankán ért engem legutoljára, most márciusban voltam 1 hetet turistaként, és biztos nem volt mindig, és nem lesz mindig a világ legjobb turista desztinációja, de most szerintem kifejezetten az, ugye nem olyan nagyon rég még volt polgárháború, nem tudom, mi lesz a jövőben, de most irtózatosan várják a külföldieket, nagyon-nagyon kedvesek, nagyon finom ételeket adnak, és gyönyörű a táj, és mindig jó az éghajlat. Nem esik az eső? Eső, azt lehet tudni előre, mikor esik az eső. És délután 2 is. És fintech szempontból meg nagyon olcsó. Úgyhogy érdemes, javaslom nektek. De én imádom a mediterrán országokat Európában, tehát az legszívesebben ott lennék mindig fél évet. Olaszország, Spanyolország, Görögország, Dél-Franciaország, és így tovább. Nem rossz az Olaszország, és egyébként a családi nyomás miatt megyünk is mi is. Nekem mégis valahogy Lengyelország jutott először eszembe, mert nekem az a kultúra és az a nép, meg egyébként a közös történelem az nagyon sokat jelent. Ráadásul én nagyon szeretem az ilyen szép városi helyeket is, és ott például Krakkó szerintem a világ egyik legjobb ilyen történelmi városa, úgyhogy nagyon szívesen megyek vissza. És szoktál is gyakran? Nem gyakran. Túl sok hely van a világban, az meg ugye a családban most 5-en vagyunk, és akkor így azért az nem fair, hogyha most azért, mert én ülök a volán mögött, akkor most északnak indulok, és nem délnek. A vezetés joga. Viszont, ha már délnek, akkor például Szlovéniában szeretem a legjobban a magashegyi túrákat. Több országban voltam már, de oda megyek vissza a legszélesebben, és szerintem a Bohintonnál szebb természeti környezet nem is kell az embernek. Bár lehet, hogy Sri Lankán még szebb, hiszen nem voltam, nem tudhatom. És viszont van egy vágyott országom, amit igazából gyerekkorom óta vágyom, hogy meglátogassunk, mert édesanyám volt ott, és mesélt róla. Ez pedig Skócia, ahol szintén vannak hegyek, ami nekem ugye alap, meg fontos, de hogy ott is egy nagyon érdekes és ősi kultúra az, ami működik, és megvan ez a vendégszeretet is, amit te valószínűleg Sri Lankán is tapasztaltál, hogy viszont nem szót nem értesz abból, amit mondanak, de hogyha ezt téged nem zavar, akkor igen, van Robin Williams, sokan nem tudják, de ő volt stand-up komedista is, és akkor neki is van egy ilyen sztoria, hogy menjél, így áll egyet egy skóttal, mert addig úgysem érted, amit mond. Ez abszolút így van, és el is játsza, hogy beszél egy skót. Abszolút, nagyon meg amikor feltalálják a golfot. Az bomba jó. Hát Zoli. Akkor maradunk a skót tehát a legjobb élmény volt, mi volt a 3, amit megnevezett, a legjobb élmény az Skócia volt. Mert ott nem kellett semmilyen fintech, mert spórok. Nem, tehát hogy ott, ahol a Skyfall-t forgatták, mi ott voltunk, és nagyjából egy 6 perc múlva olyan mennyiségű őz vett bennünket körül, hogy az idegenvezető is elcsodálkozott. És az alatt az egy nap alatt, amíg így körbejártuk ezt a Loch Lomond nemzeti parkot,
gyakorlatilag nem volt olyan időjárás, ami ne lett volna. Tehát a szakadó hóeséstől a ragyogó napsütésig olyan szikrázó napsütésben láttunk különböző kastélyokat, hogy valami fantasztikus volt, de hogy alapjában véve nekem is ez a mediterrán az, ami nyaralás szempontjából jobban bejön. Hát, ahonnan nem szerettem volna hazajönni, az egyik az Málta volt, a másik meg Hawaii. A szigetek. Igen. De hát folytassuk akkor az ellenpólussal, a legmenedzseresebb kérdésemet szeretném nektek feltenni, hogy hogyan hatnak a fintech megoldások a cégek értékesítési potenciáljára, vagy épp a jövedelmezőségükre. Tehát túl azon, hogy lehet picit modernizálni, meg biztonságibb a folyamat, meg ilyesmi, de hogy így a hardcore, az üzleti tevékenységük gerincét befolyásolják-e, illetve vannak-e már hazai példák, amikre tudtok hivatkozni a saját munkátokban, hogy ez itthon is működik, vagy pedig ezeket most termelitek ki, amíg beszélgetünk. Nem, szerencsére azért nem kell nekünk ezeket kitermelni, bár remélem ehhez is hozzájárulunk. Én nem tudok sajnos általános statisztikákat mondani erre, csak ilyen anekdotikus bizonyítékokat, vagy példákat, de hogy tehát a válasznak egy része az olyan szempontból triviális, hogy ha mondjuk van egy cégnek egy jó fizetési megoldása, akkor nyilván több lesz a bevétele, mert könnyebb lesz neki fizetni, és nem hagyják előtt azok, akik küzdködnek azzal, hogy fizessenek neki. Tehát ez az, amit ebbe az iparból úgy hívnak, hogy payment gateway, tehát az egy ilyen infrastruktúrája a fizetésnek, tehát olyan kicsit, mint amikor a vasúton utazik az ember, akkor egy jegypénztár, hogy így megmondja, hogy az, aki ott fizetni akar, az tényleg az-e, akinek állítja magát, és hogy van-e neki pénze azon a bankszámlán, amivel fizetni szeretne. Tehát ezek az ilyen infrastrukturális megoldások, ezek nagyon tudják segíteni azt, hogy az ember akármit is ad el, főleg, hogyha egy webshopon keresztül, akkor ez zökkenőmentesebben menjen, és ezáltal egyértelműen kimutatható, hogy a jövedelme is meg fog növekedni. Gyakorlatilag 2024-ben is azt mondod, hogy van különbség a fizetési megoldásokban, lemorzsolódásban? Tehát, igen, hogy kiválasztottam a kedvenc plüssmacimat, vagy a kislányomét a boltban, megnyomom a kosárgombot, még mindig úgy döntök, hogy nem veszek semmi mást, és kifizetem, és onnantól még van különbség. Nem is csak onnantól, hanem van, akinek nincsen ilyen integrált megoldása, hanem azt mondja, hogy akkor utald át, nem tudom, menj át egy másik oldalra, és akkor ott majd valami történik veled. Tehát az alapszint az, hogy nincs egy jó integrált gateway. Mindjárt kiegészítem ezt a dolgot. A következő szint meg az, hogy ezek közül igen válogathatsz, tehát amelyik nemzetközi ügyfeleid vannak, vagy arra számítasz, hogy lesznek nemzetközi ügyfeleid, akkor érdemes olyat választani, amelyik nemzetközi szinten is működik. És itt van 4 világvezető cég, de van például Magyarországon ugye a Barion többek között, amelyik nyújt egy nagyon perpec megoldást. És a Stripe is elérhető, tehát a nemzetközi megoldások közül, meg ugye van a PayPal, meg a Square, meg az Adyen. És itt ennél a résznél engedjétek meg nekem azt a közbeszúrást, hogy akkor a másik oldalról is megközelítsem ezt a kérdést. Tehát ugye van egy marketinges üzletág, és a marketinges üzletág rendszeresen találkozik azzal a kéréssel, hogy kössük össze valamiféle fizetős vagy számlázó megoldásokkal azt a webes platformot, amivel éppen dolgozunk. És azt képzeljétek el, hogy gyakorlatilag a PayPal az a legstabilabb olyan megoldás, amire mindenhol, minden modul föl van készítve és lehet használni. A magyarok között, és most itt nem akarom a céget megnevesíteni, de hogy nem KNH, viszont 3 betű, megpróbáltunk szerződést kötni arra, hogy a fizető megoldásokat használjuk, és hogyha éltetek még olyan negatív ügyfélélményt, amit el tudtok képzelni, akkor én ezt most szeretném nektek így elmesélni, hogy fölhívok egy telefonszámot, akiknek megírom, hogy mennyi idő áll rendelkezésre erre a fejlesztésre, és megmondom, hogy milyen időintervallumban hívjanak, és ne hívjanak. Akkor hívnak, amikor, mert ez most nem azért, mert be volt kapcsolva, hanem azért, mert megmondta ugye a hagyjon üzenetet. Akkor hívott, amikor egyértelműen definiáltam, hogy nem vagyok elérhető, egészen konkrétan szálltam le egy repülővel egy országban, amikor hívott, és onnantól fogva már nem volt visszahívható ez a kiváló bank. Nagyjából 3 napig próbáltam a telefonszámból kinyomozva kergetni, hogy egyébként ez sikerülhet-e,
már visszaértem Magyarországra, amikor ismét megcsörgetett, már olyan időpillanatban, amikor bár nem volt jó, de fölvettem, mert sejtettem, hogy ez az. És egy elképesztően kellemetlen férfi hang, hát mondjuk azt, hogy mit akarok én náluk, és miért akarom én letesztelni az ő szolgáltatásukat úgy, hogy majd valamikor az ügyfelem megköti a szerződést, erre például nem tudott válaszolni. Értitek a problémát? Abszolút. Tehát én, mint fejlesztő, szeretném letesztelni a bank által nyújtott szolgáltatásnak azt a gateway funkcióját, hogy én tudok-e a vásárlás után milyen képernyőhöz irányítson, csak hogy egyértelműek legyenek a dolgok, tehát hogy egy demo környezetet szeretnék tesztelni. Ez a abszolút antipatikus férfi hang, ez annyira udvariatlan módon tájékoztatott arról, hogy én mit akarok, mert szerződést kell kötni, és csak akkor utána fogunk majd magácskával szóba állni, és ez Magyarország egyik legnagyobb szolgáltatója. Ennél a résznél nem jött létre szerződés. És itt szeretném elmondani azt, hogy emiatt nem volt lehetőség lefejleszteni azt az online fizetési megoldást, és ezért kellett választani a PayPal-t. És ez a szörnyű, hogy van egy helyzet, ahol meg kéne oldanunk fizetési megoldásokat, és jelen pillanatban a magyar szolgáltatók valahogy ezt az online fizetési technológiát arra, hogy online lehessen rugalmasan kezelni, valahogy nem akarják adni. Miközben egy sima mezei interfésszel kéne letölteni, mint modul, nekik is értékük lenne. Van olyan szolgáltató, aki fizetős modulként adja azt a szolgáltatást, hogy egyébként a fizetős szolgáltatásukat igénybe vegyük. Igen. Nagyon érdekes. Erről mit gondoltok? Nekem van ilyen emlékem, ahol egy magyarországi banknak a nem túl jól működő rendszere, most itt nem tudom, lehet, hogy a rendszer pont tökéletes volt, csak ugye a rendszer mögötti támogatás nem volt megfelelő, de hogy abban az esetben maga a rendszer is úgy akadozott, meg lassú volt, meg nem tudom. Itt ugye a lassú az akár egy másodperc is lehet lassú egy adott szituációban. Fölajánlotta neki az egyik legjobb ilyen szolgáltatás nyújtó IT versenytárs, hogy átveszi ezt a szolgáltatást, tehát kvázi egy ilyen úgynevezett white label, átmárkázható módon. Ők fogják ezt sokkal jobb minőségben nyújtani a bank ügyfeleinek, és a bank ugyanúgy használhatja a logóját és az egyebeket. Az ügyfél ebből csak annyit fog észre, hogy jobb a technika. És majdnem azt mondom, hogy presztízs kérdést csinált belőle a bank. Elkezdett mindenféle kukacos megoldással mindenki ebbe akadályozó tényezővé válni a szervezetben, és végül nem is ment át. És még évekig ez a nem túl jó minőségű szolgáltatás ment, majd az anyabank egyszer csak azt mondta, hogy na mostantól a cseh megoldás lesz, mert az a legjobb a csoporton belül, és mindenki mehet el jobbra, úgyhogy egy fél éven belül lecserélték ezt a belső nem működő megoldást a bankcsoport egy másik megoldására, de hát addig évekig szenvedtek az ügyfelek. Tehát, hogy ilyen szempontból értem, hogy ha ilyennel találkozik egy cég, akkor azért jó tudni, hogy van megoldás, tehát hogy lehet választani jobb szolgáltatót. De hogy ez még önmagában azt mondom, hogy ez inkább egy ilyen pull, egy ilyen taszító szituáció, hogy rossz tapasztalatom van azzal, amim van, de már van valamim, vagy éppen most választom ki, és akkor az egyik úgy beszél velem, hogy azt elhajtom, de hogy igazából még nem válaszoltak arra a kérdésre szerintem, hogy hol lesz ebből pénz. A Barnabásnak volt egy ilyen félmondatod, hogy azért, mert a folyamatban kisebb lesz a lemorzsolódás. Ezt szerintem mindenki megértette a hallgatóság közül, akinek van ilyen webes szolgáltatása, ahol fizetni kell, ott szerintem ez átmegy. Van esetleg bármi más még, amit szeretnél? Van még sok minden más, de előtte azért még ehhez visszakapcsolódnék egy pillanatra, mert hogy azért mégis csak arról van szó, hogy az egész fintech forradalom azt tette lehetővé, hogy amikor van egy hagyományos szereplő, aki kicsit klánkibb, lassabb, ügyetlenebb, és azt mondod, hogy fél év múlva megcsinálták, de az nagyon sok az a fél év. Az alatt elkezdi az ember használni a fintech változatokat. Tehát a fintech cégek pont ebbe voltak erősek, hogy megtalálták, hogy hol vannak ilyen kis hiányosságok, rések a hagyományos üzleti modellekbe, illetve a hagyományos szereplők által nyújtott szolgáltatásokba. És ez azért, tehát a digitális korban az ügyfeleknek, mindenkinek vannak elvárásai, hogy kell kinézni egy digitális terméknek. Tehát van egy ilyen szolgáltatás szint, van egy felhasználói élmény, ugye user experience, amit elvár, egy
technológiai készültség, tehát hogyha vannak olyan újabb fajta technológiák, amiket nem használnak a hagyományos szereplők, akkor egy idő után elmennek tőlük, és annak azért a jövedelem, tehát a bevételek szempontjából elég komoly hatása lesz. Tehát egyszerűen vonzóbbak gyakran a fintech megoldások. És ez történelmileg egyébként nem véletlenül mindig a frontenddel kezdődött, tehát a termékeknek azon felével, ami a végfelhasználók felé néz, mert hogy azzal lehetett lefőzni a hagyományos szereplőket, és erre volt példa, amiket mondhatok, tehát hogyha nem jó ez a frontend, ha én felhasználóként azt tapasztalom a hagyományos szereplőknél, hogy nem kapom meg azt, amire várok, akkor ott fogom őket hagyni, és annak nagyon nagy hatása lesz a bevételekre. De ugye ez az egyik, a fizetési megoldás, ez egy elég speciális dolog, de önmagában a felhasználó élmény is. Ugye az egyik első nagy magyar fintech sikertörténet az a miskolci IND volt, amit a MySys nevű nagy nemzetközi bankoknak szolgáltató cég vásárolt meg 10 évvel ezelőtt. Ők nem csináltak mást, mint lecserélték az ügyfeleiknek a frontendjét. Tehát a hagyományos szereplőkhöz elmentek, és azt mondták, hogy ez nagyon béna 2014-ben, amit te mutatsz az ügyfeleit felé, kedves bank vagy biztosítótársaság. Mi csinálunk neked egy sokkal jobbat, ami úgy fog kinézni, mint a nemzetközi versenytársaid, illetve a fintech cégek, vagy bármi más digitális terméket fejlesztő cégnek az oldala. És ebből egy hihetetlenül jó bizniszt húztak föl. Tehát ez egy másik dolog, ez a felhasználói élmény. A harmadik dolog egyébként a kiberbiztonság, tehát hogyha arra valaki nem figyel KKV-ként, az visszaüt, például lehet, hogy olyan sérülékenységei vannak a rendszerének, amik hatalmas költséget jelenthetnek a jövőben. Erre is például említettem Magyarországon a SEO-n. Tehát mindegyikre próbálok egy magyar példát mondani. Van olyan, hogy a megfelelőség hiánya mondjuk bírságokhoz vezet. Volt egy magyar cég, soha nem tudtam, hogy ejtik a nevét, tehát vagy Complytron, vagy Complitron, ami két szempontból nagyon érdekes. Egyrészt, hogy ez az ilyen pénzmosás elleni törvényeknek való megfelelés segítette, másrészt meg, hogy ez az első olyan magyar fintech cég, amit fölvásárolt egy másik magyar fintech cég, ez esetben a SEO-n, tehát hogy már itt a nagyhal megeszi a kishal típusú igazi kapitalista működésre is van példa. Szóval ők pedig ez a megfelelőség, amire figyeltek. Ami még nagyon fontos tud lenni, hogy rengeteg adat képződik ugye mindenhol, ahol digitális termékek vannak, mit tudunk ezekkel az adatokkal kezdeni, ez is egy külön kalap a finteken belül, tehát vannak olyan fintech cégek világszerte, akik segítenek a saját ügyfeleiknek, azok ügyfeleinek az adataival kezdeni valamit, elemezni, csoportosítani, adatot generálni. Erre egy nagyon érdekes magyar cég a Cursor Insight, mindegyiknek nemzetközi neve van, hisz nemzetközi szinten szeretnének boldogulni. Ők finom motoros tevékenységből tudnak mindenféle adatot kiolvasni a végfelhasználókról. Tehát egyébként az egyik nagy magyar bankban, amikor aláírunk, az az ő technológiájuk, de ennél ők sokkal többet tudnak, mert kiberbiztonsági következtetéseket is le tudnak vonni. Tehát az, hogy mit kezdünk ezzel a fajta. Ez mind egy külön példa, vagy akár az, hogy a teljes működést, az operációt, azt hogy tudjuk könnyebbé tenni. Tehát egy magyar példa erre, biztos ismeritek a Quick megoldást, ami ilyen számlaiktatás, pénzügyi folyamatok digitalizálása. Ez költséget takarít meg, és egyúttal sokkal ütőképesebbé teszi az adott digitális terméket. És ez nem kell, hogy fintech cég legyen az, aki ezeket a szolgáltatásokat igénybe veszi, amiket most felsoroltam, és mindegyikre direkt magyar példát igyekeztem mondani. Vannak nemzetközi példák is, de ezek nagyon jó kis magyar cégek, tehát ilyeneket igyekszünk a figyelmébe ajánlani az ügyfeleinknek. Vannak olyan fintech ügyfeleink a Digitaltech Ediknél, akik szintén egy ilyenfajta fintech megoldást nyújtanak, vagy egy szűkebb szénának, vagy akár sokkal tágabban. Az egyik ilyen, az egy Bookkeepy nevű cég, aki könyvelési szolgáltatást keresőket köt össze könyvelőkkel, vagy könyvvizsgálókkal, mind a kettőt csinálja, tehát egy ilyen piactérszerűség. Tehát ez is ugye kiveszi ezt a fajta surlódást egy csomó kisebb cég életéből, hogy honnan tudom, hogy jó a könyvelőm, honnan tudom, hogy nem túl drága, hogyha van egy olyan platform, aminek ez a dolga, hogy ilyenfajta információt közvetítsen, és összekössön téged a számodra lehetőleg jobb megoldással, az mindenképp nagyon érdekes. Jó, most eleget beszéltem, de majd később belecsempészem még a többi ügyfelünket is. Sokan hallgatnak minket tanácsadók is. Hadd tegyek fel egy picit benfentesebb kérdést. Hogy néz ki nálatok az ügyfélút? Mi az első, mondjuk szolgáltatás az időrendben, amikor ezeken a
az EDIK konzorciumi tagokon keresztül beesnek az ügyfelek, akár a honlapon, akár egy rendezvényen, amiket említettél. Mi lehet az az első dolog, ami nekik nyújtatok, és utána mi a következő lépés, meg hogyan zárul akár ez a folyamat, és egyébként nyomon követitek-e? Azt találtuk az elmúlt másfél évben, hogy a leggyakrabban az, amitől bekerülnek a rendszerbe az ügyfeleink, az az üzletfejlesztés. Tehát, hogy üzletfejlesztési dilemmája az mindenkinek van minden ponton, akár a nagyon érett cégeknek, akár az induló cégeknek. Viszont azt nem mindenki ismeri föl, hogy neki van fintech problémája, vagy akár kiberbiztonság problémája, mert hogy nem gondolkozik ebbe. Tehát, hogy amikről most az előbb beszéltünk, az, hogy könnyebben is tudnának fizetni az én ügyfeleim, vagy hogy milyen fajta kiberbiztonsági veszélyezettség alatt állok éppen. Ez nem triviális, ez nem jut eszébe mindenkinek. Nem. Tehát, hogy mi az üzletfejlesztési oldalon próbálunk abba segíteni, hogy az ilyen típusú kérdések is fölmerüljenek, aztán van, aki azt mondja, hogy értem, erre tényleg szükségem van, aki meg megmarad az üzletfejlesztésnél. Ez nem azt jelenti, hogy nem jönnek fintech, kiberbiztonság, edtech és blockchain oldalról ügyfelek, de a legtöbb ügyfél az üzletfejlesztési problémával jön, illetve az a mi modellünk, hogy képzéseket is tartunk, és személyes tanácsadást is, és gyakran a képzésen megjelentekből lesz utána a tanácsadási ügyfél. Tehát, hogy van valamilyen terület, én főleg az üzletfejlesztési oldalon tartok képzéseket, de hogy mit tudom én, korai fázisú termék ötletvalidáció. És akkor ott elkezdődik valami, a képzés az csak kinyit kérdéseket, és hogyha van belőle valami, amiben utána tudunk segíteni tanácsadóként, üzleti modellezés, vagy nem tudom, piac elemzés, akkor utána igyekszünk konvertálni ezeket a képzés látogatókat tanácsadási ügyfélé is. És anélkül, hogy belemennék felesleges részletekbe, két típusú funkció van nálunk. Az egyik, aki az egész rendszerbe segít tájékozódni, tehát segíti az ügyfeleket tájékozódni. Ezeket mi úgy hívjuk, hogy account manager, és nem tudom jól lefordítani. Különösen azért nem tudom jól lefordítani, hogy van egy másik ilyen típus, akinek deal managernek hívunk, és akármit is kitalálnék az account managerre, nem tudnám jól megkülönböztetni a deal managertől. A deal manager pedig egy adott területen, mint például fintech, vagy kiberbiztonság, vagy üzletfejlesztés, a mélyebb ásásban segíti az ügyfeleket. És akkor őket így végigvezetjük ezzel a két emberrel, minden egyes ügyfélt, és van, akinek ez egy másfél hónapos közös munka, van, akinél meg akár egy évig, 2 évig is eltarthat. Beszéltünk erről korábban, hogy az lenne az ideális, hogy akinek szüksége van hosszabb távú segítségre, az velünk marad, akár itt a 3 éven túl is. A visszamérésben még nem vagyunk elég jók, mert erre is rákérdeztél, és mert az előbb is visszatértél a kérdéseidre, ezért úgy érzem, hogy kénytelen vagyok valamit mondani, nem tudok egyszerűen szó nélkül tovább menni. Tehát ott még szerintem kérdőíveket, különböző típusú kérdőíveket kérünk tőlük, hogy töltsenek ki. Ezekből születnek az adatok, de ezt lehetne profiban is csinálni. Egy CRM rendszert használunk, HubSpot a neve, de ezt megint könnyen mondom most, mert az első több mint 1 évben papír alapon csináltunk mindent. Nem jutottunk el oda, hogy ez volt a fejlesztés. igen. Ez nem nincs is olyan szempontból probléma, hogy ha valaki tudja, hogy merre halad, akkor az első lépést is könnyebb megtenni. Az első lépés az volt, hogy papíron csináltok valamit, mert akkor még azt lehetett, aztán majd csak sikerül beszerezni valami rendszert, nem? Tehát, hogy ha tudod, hogy ez egy átmeneti állapot, és ezen változtatni akarsz, azt szerintem elég a fejlődés. Ez a svéd modell, tehát, hogy először kitapossuk hogy hívják, a járda útját, aztán megépítjük a járdát. Hogy papíron egyszerűbb bizonyos értelemben módosítani az első időszak után, és utána jön a ClickUp. Köszi az elnéző reakciótokat erre. Oké, de hogy akkor most így menet közben vagytok nagyjából félidőben, akkor mostanra már mondjuk a konzorcium vezetés azért látja, hogy hány KKV jött be azon a bizonyos képzési vagy üzletfejlesztési ablakon, hány volt az, akinek valami más dílt lemenedzseltünk, és kiment igazából az ajtón, hány az, akivel még aktuálisan foglalkozik valaki, ahogy mondtad, hogy népszerűbb az üzletfejlesztés, mint a blokklánc, népszerűbb a kiberbiztonság, mint nem. Tehát, hogy ezeket azért látjátok. Betörési pontként népszerűbb. Igen, ezt körülbelül látjuk, és nyilván lehetne ezzel még többet kezdeni, meg adatokat még jobban gyűjteni, de hogy most jobb helyzetben vagyunk sokkal, mint egy évvel ezelőtt. A digitalizáció, az a hasitasi nem kér kódot gondolkodásból kell, hogy kitörjön, aminek az első legfontosabb része, hogy a papíron lévő adatok
lezáródott folyamat esetén visszamérésre tudnak kerülni, hogy mennyi idő alatt ment végig az A4-es papír a rendszeren. Valahogy így tudnám megfogalmazni. És hogyha ezzel egyetértetek, akkor szerintem ennek van létjogosultság, hogy a digitalizáció az a következő lépés, ami üzletfejlesztés. Abszolút, sőt, még azt is behoznám, abszolút nincs időnk beszélgetni a mesterséges intelligenciáról, de hát ahhoz meg adat kell. És ezt most kezdi minden cégvezető látni, hogy abban a pillanatban, hogy megtetszik neki valamilyen MI megoldás, ami nem egy olyan generatív MI, ami a világ összes képéből dolgozik, hanem valami olyan megoldás, aminek a saját belső adatokhoz lenne köze, akkor ott azonnal meghal, ha nincs hozzá ráadásul nem hiteles adat. Tehát, hogy bocsánat, ha már megszólítottuk ezt az AI-os dolgot, akkor egészítsük ki, hogy ugye AI-ban most sikerült egy elég jófajta papírt szereznem erről az AI bevezetése a bizniszbe, és hogy projektmenedzsment szintű megoldásokkal. De azt látom, hogy az adatvagyon kérdésére tudok visszatérni, hogy le tudjuk ezt picit fordítani. Az adatvagyonom az is, hogy a céghez tartozó dokumentáció az mennyire hiteles. Bevittük-e, vagy úgy vittük-e be, hogy kívánták, hogy bevigyük. És ez egy nagyon fontos mondat. Mert hogyha én utána az elvárt állapotból próbálom meg felkészíteni az AI-omat, hogy egyébként majd abból elemezzen, akkor egy nagyon fals útra fog elvinni, mert hogy a benne lévő adatok nem hitelesek. Ez olyan, mint ugye egyetemen a kutatás, ugye mikor kutatás a kutatás, akkor, hogyha azt is leírom, hogy melyik Excel verzióval csináltam azt az adott kimutatást ahhoz, hogy én azt oda beleírva ebbe a disszertációba valóban hitelesen tudom vállalni. Hát ugyanígy, hogyha egy adatot, ugye kiberbiztonság, tehát hogyha az adatot megváltoztatom, és az nem jó, nem megfelelő, nem validált, nem felel meg a hitelességnek és a bizalmasságnak, akkor azt az adatot én falsan fogom értelmezni még AI-jal is. Abszolút. Ennyi volt a kiegészítésem. Igen, ezt a tudósok úgy hívják, hogy szemét be, szemét ki. Garbage in, garbage out. Hogyha a szemét, ami bemegy, akkor szemét fog kijönni belőle. Szerintem még tudósnak sem kell lenni. Az elég egy Bolonyai utca fölött megszállni. Azt akartam még hozzátenni, itt a pénzügyi technológiáknál talán, de nem menjünk el szó nélkül amellett, hogy Magyarországon talán az egyik úttörője ennek az adóhivatal, annak minden előnyével és talán nehézségével együtt. Tehát, hogy például, amikor bevezették ezt az online számlázót, akkor azonnal kiderült a magyar vállalati piacon, hogy a Rogers-féle terminológiában, ha már innovációmenedzsmentet tanulok, akkor hadd használjam a megfelelő dolgokat. Tehát ki az, aki innovátor, meg korai alkalmazó, és ki az, aki késői alkalmazó, hogy egy nehogyisten lemaradó. Mert hogy a mai napig látom, hogy azok a cégvezetők, akik túlságosan kötöttek a hagyományaikhoz, túlságosan óvatosak minden digitális megoldással szemben, azok a mai napig papír alapon megírják a számlát, csak mert szállítólevél van azon a papíron, de őt ezt nem érdekli, mert pont ugyanúgy néz ki az adatlap. Odaadja a könyvelőnek, aki létrehoz belőle egy digitális számlát, de ő arról már nem szeretne tudni. És arról az adatról se szeretne tudni, amit ez jelent, meg arról a beszedési, vagy faktorálási, vagy pozícióbecslési munkáról se, amit mondjuk egy online számlázó program neki meg tud csinálni a saját pénzügyi állapotáról a cégben, meg a bejövő, kimenő dolgokat nézendő. Tehát, hogy másik oldalon viszont az innovátorok meg ott kopogtatnak a számlázó program support oldalán, hogy és ez a funkció mikor lesz kész, és ez a funkció mikor lesz kész, nem? Igen, ez egy tényleg nagyon érdekes. Nálatok vajon melyik az, aki kopogtat? Igazából mi szeretettel várunk minden fázisban lévő kopogtatót, mert azon is nagyon jó segíteni, aki még nem jutott el oda, hogy érdemes digitalizálni valamit, amit már a környezetében szinte mindenki digitalizált. Akik meg már digitalizáltak, azokat abban tudjuk esetleg segíteni, hogy milyen opciók léteznek. De ez egyébként ez a számlázás digitalizálása, ez egy írtózatosan érdekes terület, mert ugye, ahogy mondod, még most sem valósult meg, de nagyon-nagyon-nagyon nehezen indult pár évvel ezelőtt, mert hogy nem volt rá jó business case, vagy nem volt rá jó üzleti ok. Nagyon olcsó volt a számlatöm, nagyon olcsó volt az a munkás, aki kitöltötte, és lehetett utólag akkor még esetleg átdátumozni dolgokat. Ehhez képest az elektronikus számlával semmi ilyet nem lehet. Fizetni kell érte havonta, ki kell perkálni pénzt. Tehát, hogy egész addig, amíg a nagyvállalatok Magyarországon nem adoptálták, addig a kisvállalkozásoknak eszük ágában nem volt. Most többé-kevésbé megvalósult, de ahogy elmagyaráztad az előbb, azért mégse. És most én úgy látom, hogy a szerződések digitalizálása tart ugyanitt.
Tehát ott is, hogy nekünk versenysemlegesnek kell lenni, tehát általában nem szabad egy dolgot mondani, szerencsére ebből 3 van Magyarországon, tehát van a Wired Sign, aminek e-szerződés a termékneve, van az e-Signal és a NetLock, és még igazából, tehát hogy sokan használják, de nem tudott rendesen elindulni, mert nem volt az a szintű nagyvállalati befogadás, amihez lenne szükséges. De hogy olyan, mintha jó esetben megismétli magát majd a történelem, és egy pár év múlva a szerződések is ugyanúgy digitalizálva lesznek. Nagyon, nagyon nehéz ez a kérdés egyébként. Nyilván egy nagyvállalatnál borzasztó nehéz egy folyamatba beintegrálni egy ilyen helyet, mert nagyon sok szervezetben általában féltik a helyüket ugye a kedves kollégák. De folyamat oldalról Laci kedvenc szavával élve, hogyha megközelítjük ezt az egész üzletfejlesztési kérdést, akkor én mindig azt szoktam példának hozni, hogy miért jó, hogyha egy közös ügyféltörzset használok a cégen belül, ami egyébként egy számlázóból, ami egyébként egy napból jön. Mert amikor elkezdem keresni a vevői értékelésnél a kis alulvonás BT-t, a kis 2 pont alulvonás BT-t, a kis alulvonás BT-t, nem pedig az adószámra kiadható egyetlen és valid nevet, akkor nagyon hosszú időt fogok eltölteni az elemzésekkel, tehát nem valósak az adatok. Ennél az e-szerződésnél pedig azt látom, mert hogy valamennyire volt lehetőségem együtt dolgozni olyan szituációkban, ahol én föltettem különböző kérdéseket, hogy addig, ameddig egy rendszerhez nem tudok könnyen integrálni. Tehát, hogy én ügyféltörzset szeretnék abból a rendszerből, és hogyha folyamat alapon szeretném megvizsgálni, akkor nekem a szerződéses állományomban 2 dologra mindenféleképpen kíváncsi vagyok. A lekötött és havonta beérkező összegeknek az átfutási idejére, ugye ez egy cashflow kérdés. A másik pedig, hogy milyen minőségben teljesítenek. Ugye ez meg minőségbiztosítási kérdés. De hogyan tudom én összekötni a saját rendszeremmel egyszerűen? Nekem ez a kérdésem, és ezt szeretném így most nem kibontva visszaadni számotokra, hogy szerintetek, ha már ilyen tech-edik kérdéseink vannak, akkor ezeket a cégeket hogyan tudjuk ösztönözni arra, hogy interfészeljék az ő kiváló terméküket arra, hogy használhatóvá váljon? Mit gondoltok erről? Hát csinálják, csak szép lassan. Tehát, hogy az a baj, tehát vannak ugye nemzetközi megoldások, a HelloSign, most már Dropbox Sign, stb., DocuSign, stb., de ezeket nem fogadják el Magyarországon. Tehát a törvényi szabályozás miatt nem tudod elfogadni. Igen, ugye nem, az a baj ezzel, tudod, csak igen. gyorsan kiegészítve a hallgatóknak. Ugye a DocuSign-nal a legnagyobb probléma az, hogy hogyha azt mondom, hogy Elvis él, akkor a DocuSign-ból aláírhat. Márpedig tudok regisztrálni Elvis névvel, és hiteles az aláírásom Elvisszel, és ez egy probléma. Igen, ez egy probléma, ez így van. Szerintem a magyarországi megoldások még jó esetben azt mondanám, hogy nem tartanak ott, hogy ezeket az integrációkat megcsinálják, de szerintem abba az irányba mennek, és ráadásul az, hogy vannak versenytársak akár a hazai szcénában, szerintem az mindig jó abból a szempontból, hogy mennyire gyorsan fognak ezek az extra feature-ök. Itt szerintem ez egy igazán jó szakmai kérdés. Talán nem annyira tartozik az edik témához, de ha már itt vagyunk, akkor élvezzük ki egy kicsit, hogy itt vagyunk. Az összes előbb említett elektronikus aláírás példa, az 2 szempontból nagyon jól külön választható. Az egyik szempont ez, hogy hol milyen szigorú a jogszabálya. Az angol száz kultúrákban, ázsiai kultúrákban messze nincs olyan szigorúság, tehát ott egy ilyen egyszerű aláírtam dolog, az úgy elmegy. Mert hogy semmivel nem rosszabb, mint az egész korrupt papír alapú világ, ezért úgy elfogadták, hogy ez így van, és továbbra is viszonylag személyes kapcsolatokon alapul az, hogy mit tartok be abból az aláírt papírból. A másik szempont, illetve hát értem szerint ennek az éremnek a másik oldala az uniós, meg főleg aztán a magyar adatvédelmi, meg egyéb jogszabályi környezet, ami nagyon szigorú, és kifejezetten poroszos szigorúsággal oktat mindenkit arra, hogy itt becsülettel kell üzletelni. Ez kulturális kérdés, most nem jó vagy rossz dolgokról beszél, ki, hogy szokott hozzáállni általában az üzletmenet dolgaihoz az adott kultúrában. Viszont a másik szempont, ami szerint csoportosítható, hogy folyamat alapú gondolkodás mentén készült a termék, vagy funkció alapú gondolkodás mentén készült. Sajnos, azt kell mondjam, minden tiszteletem az évek óta a hazai aláírás szénában dolgozó szakembereké, de ebben a tekintetben alul maradtak, mert ők funkció alapon kezdtek dolgozni. És létrehoztak valamit, ami megfelelt egy törvényi előírás funkcionális követelményeinek, és tudnak úgy aláírást
fölvenni, és aztán kiadni. És hitelesíteni a végén, ha nem Isten de erre jó. körül sor. Tudja, ezt a funkciót, ezt maximális biztonsággal lefejlesztették, csak nem illesztették semmilyen üzleti folyamatba, nem hogy a rendszerintegrációban nem egy jogi illesztették, folyamatnak a végén is de hogy ott így van. a teljes üzleti folyamatban, ami Igen. technológiától függetlenül is zajlik, abba se illesztették bele. Ezért nem is találja a helyét. Ez az De én véleményem. tudunk segíteni. Hát leginkább magukon tudnak segíteni idővel, de abban tudunk segíteni magukon. Hát vagy igen, valakit megkérnek, hogy magyarázza már el, hogy mi az a folyamat, amivel üzletet kötünk, meg ez mi az itt a a folyamat, Digit amivel Podcast. szerződünk. Igen, a Digit Podcasthoz Ássuk fordul. már a mélyére, köszönöm Igen. Zoli, hogy figyelmeztetsz, hogy amúgy is ezt csináljuk, és hogy utána nézzük meg azt, hogy milyen funkciókra van szükség ezeken a folyamat lépéseken végigmenve, és abból rajzoljuk már be ezeket a hiányjeleket egy pillanatra. Egyetlen egy dián. Aha. Egyetértek. Ennyi fért bele a mai adásba. Köszönjük szépen, Barnabás, hogy vállalkoztál az Európai Digitális Innovációs Központok, illetve azokon belül is az 5 egyike a Digitáltech EDIK bemutatására. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem, élveztem, köszönöm. Köszi, hogy itt voltál.